Nagyon fontos tudni, hogy ez a három festmény, ez a Munkácsy Mihálynak a legfontosabb életműhelyhez tartozik. Hihetetlen nagy művészi teljesítmény. Valóban nem véletlen, hogy már az ő idejében is világszenzáció volt, és utaztatták szanaszét. Első a Krisztus Pilátus előtt 1881-ben festette, egy napot késett és nem tudta beadni az őszi tárlatra Párizsba, ami a legfontosabb világesemény volt. Erre a saját palotájában nyitotta meg a műtermét, és többen voltak ott, mint a hivatalos helyen. A középső az 84-be készült, a Golgota. Ez is világszenzáció volt az ő idejében, és a 80-as évek közepén, mikor az Egyesült Államokba utaztatták a képeket, már ezt a kettőt, akkor a Wienemecker nevű üzletemben meg is vásárolta őket. A legkésőbb készült Ecce Homo a halála előtt 4 évvel fejezte be a millennium alkalmával, elhozta Pestre is, Budapestre, és 3-4 hét alatt több mint 300 000 ember látta. Óta három kép együtt szerepel, ez világszenzáció, mert azelőtt soha nem volt együtt a három kép. Most Pécsen lesz második helyszín, ahol megint együtt van a három kép. Fontos esemény, mindenkinek kell látni.